Nem számít, mennyi időt töltünk el a kimászással. Attól még ugyanúgy visszazuhanhatunk. Budapestre tartok. Itt dolgozom. Több mint 3 órája utazom. Vagy 21 éve, attól függ, honnan nézzük a dolgokat. Jó pár munkakörben jártas vagyok. Voltam már építkezésen segítő, irodában adminisztrátor, multinál csomagoló. Talán ezért szeretem a mostanit, mert itt végre nem tárgyakkal kell foglalkoznom. 3 emberrel szoktam találkozni. Olyannal, aki sokat beszél, aki keveset beszél, és olyannal, aki egyáltalán nem beszél. Végeztem a munkával. Egy lányhoz tartok, aki szerepet vállalt az egyik iskolai projektemben. Szeretem este a várost járni. A tömeg, a fények és a hangok miatt mindig úgy érzem, hogy mi mind valami hatalmas részesei vagyunk. Az élet velejárója a cigarettázás. Elolvasom, ami a dobozon áll. Tudom, le kell szoknom, és le is fogok. Igen, új ember leszek. Most itt állok egy zsúfolt konzervdoboz előtt, de céllal jöttem egy bizonyos halért. Belépek az ajtón. Sosem látott alak rajzolódott ki előttem. Mégis, mintha egész életemben ismertem volna. Ő volt az angyal, aki azért jött, hogy megmentsen. Nem mondott egy szót se. Tudott mindent. Én sem mondtam semmit. Csak végeztük a dolgunkat. Már pakoltam össze a felszerelést, mikor cigivel a kezében közelebb jött. Vacsora? Kérdezte. A visszautasíthatatlan ajánlat. Gyorsan, válaszolnom kell. Igen. Azt hiszem, mégsem most fogok leszokni. Vannak dolgok az életben, amiket nem te választasz meg. Például, hogy érzel. Viszont vannak dolgok, amiket te határozhatsz meg. Azt, hogy mihez kezdesz holnap. Azt, hogy ki leszel. És ha ezeket sikerült letisztázni, akkor talán minden sokkal világosabb lesz. Elég időt töltöttem itt. Talán túl sokat is.